Sziasztok! Tóth Bálint vagyok, a gyakorlunk.hu oszlopos tagja. Ez a Történelem mindenkinek sorozatunk, amiben most a 2023-as történelmi érettségi feladataival foglalkozunk. Ebben a videóban pedig a középkori építészettel és városokkal fogok foglalkozni. A középkori építészettel kapcsolatos feladatban egy gótikus templomot látunk. A gótikus építészet fő jellemzője az engetrengetően magas torony, a csúcsíves ablakok, illetve a rózsaablak. Nézzük is az állításokat, amik közül 4 igaz állítás van. Az első állítás azt állítja, hogy lőrésszerű ablakok vannak. Itt látjuk, hogy itt elég nagy ablakok vannak, tehát ez nem jó. A következő állítás, hogy támpilléreket alkalmaztak az épület nagy tömegének a megtartására. Itt azért látjuk, hogy vannak elég nagy pillérek az épület megtartására, úgyhogy ez igaz. A harmadik állítás, hogy az új vallási meggyőződés következtében kerülték a díszítő elemeket. A gótika a 12. századtól indul, tehát nem egyezik össze a reformáció idejével, ekkor még úgymond a katolikus egyház dominanciája volt, úgyhogy ez nem igaz. Továbbá az viszont igaz, az sem igaz, hogy kerülték a díszítő elemeket, mivel, ha megnézitek a képet, eléggé díszes ez az építmény. A következő állítás, hogy jellegzetes eleme volt a gótikának a kupola, ez nem igaz, mert a gótikának a jellemzője az egetrengetően magas tornyok voltak. Következő állításunk, hogy üvegtábla helyett kő és ólomkeretes mozaikablakokat készítettek. Ez igaz lesz, mivel így készült a rózsaablak, itt a képnek a közepén, illetve itt, ami a rózsaablak alatt van, azok is ilyen mozaik ablakok voltak. Következő 6. állításunk, hogy az építészeti megoldások a kor világképét és az emberi élet célját fejezték ki. Ez egyértelműen igaz, mert eléggé díszes, és máskülönben meg minek építkeztek volna, hogyha nem fejezte volna ki a kor világképét kifejezetten a középkorban. 7. állításunk, hogy a templomok szobrai gyakran antik mitológiai alakokat ábrázoltak. Itt is nézzétek meg a képet, nem látunk szobrot, nem látunk mitológiai alakot, úgyhogy ez nem lesz igaz. Utolsó előtti állításunk, hogy kimagaslottak a környezetükből, ez igaz, mert abból következik, hogy egetrengetően magas építményekről beszélünk. Spoiler, az utolsó állítás hamis lesz, mert már megvan a 4 igaz állításunk. Jöjjenek a középkori városok. Itt megvan adva egy piramis, illetve 7 darab társadalmi réteg. Van itt egy táblázatunk, amihez hozzá kell sorolni a társadalmi csoportot. Az első társadalmi csoport, ami a táblázatban van, az arról szól, hogy munkájáért szállást, ellátást és napi díjat is kap, valamint munka közben kitanulja a szakmáját, amelyet általában vándorúton tökéletesít. Ezek a legények és az inasok, akik a mesteremberek mellett dolgoznak. Következő állítás, hogy a munkájáért szállást, ellátást és napi díjat is kap, eddig ugyanaz, mint a másik, viszont itt általában nők végzik a munkát a házasságkötés előtt, hogy legyen hozományuk.
Erre a megfelelő társadalmi csoport a napszámosok, cselédek és tehérhordók lesznek. A harmadik állításunk pedig azt mondja, hogy ez a társadalmi csoport kereskedelemmel és szolgáltatásokkal foglalkozik, valamint a közössége a számára kijelölt városrészben él, a többségtől eltérő az öltözése, és eltérő étkezési szokásai vannak, valamint a pihenő napja is máskor van. Ők a zsidók lesznek. Utolsó ilyen táblázatos állításunk, hogy saját műhelyen rendelkezik, amelyben tanulókat is tarthat, tehát legényeket, inasokat, választó és választható a városi tanácsba és a vezető tisztségekre. Erre a mester lesz a megfelelő társadalmi csoport, mivel ő rendelkezik saját műhellyel. Itt egy idézetet látunk a kiváltságlevél Bréma részére, 1164-ből. Itt állítsátok meg a videót és olvassátok el, és aztán megbeszéljük, hogy mik is itt a helyes megoldások. Jól van, ha elolvastátok, akkor nézzük is az állításokat. Az első állítás azt mondja, hogy 1 év és 1 nap kell ahhoz, hogy városi polgárjogot megszerezzenek. Ez nem lesz jó, mert ahhoz, hogy városi polgárjogot szerezzenek, például ingatlannal is kell rendelkezniük, tehát több feltétel kell ahhoz, hogy városi polgárjogot szerezzenek meg, ezért nem lesz jó megoldás. A következő, hogy bűncselekmény elkövetése esetén 1 év és 1 nap az elévülési idő. Ez se lesz jó, mert nem ír ilyenről konkrétan a forrásszöveg. A következő, ugye jobbágyi kötöttségektől való szabadulás egyik útja a városba költözés. Ez igaz, erről ír a szöveg, mivel hogy 1 év és 1 napot háborítatlanul kell eltölteni a városba. Az utolsó előtti állítás, a városba költöző nemesek megszabadultak a hűbéri kötelékeiktől. Erről egyáltalán nem ír a szöveg, úgyhogy ez hamis. Utolsó állításunk igaz lesz ezek szerint. Polgárjoggal nem rendelkező városlakók is lehettek szabadok. Igen, mivel a polgárjog és a város lakói jog az elkülönül egymástól teljesen más, és ugyanúgy lehetnek szabadok, tehát nem terhelte őket a hűbéri láncolat. Köszönöm szépen a figyelmeteket, tartsatok velem a következőekben is, kövessetek minket a Facebookon és a YouTube-on is. Sziasztok!